ez nem az a lemez. Na, így. Szóval, Days Gone. Még 2019-ben jelent meg a Band Studios motoros Open World Red Dead Redemption és Last of Us Lite játéka PS4-re. Mivel azonban a PC-s port most dugta ki a fényre a fejét, így nekem is csak most volt lehetőségem jobban utána járni a dolgoknak. Az igaz, hogy még nem vittem végig a játékot, de 27 óra már így is benne van, és már most pontosan látom azokat a dolgokat, ami miatt valaki imádhatja ezt a játékot, és sajnos azokat a hibákat is, amik ennek a játéknak a volumene mellett egyszerűen nevetségessé teszik a Days Gone-t bizonyos szempontból. Mivel nem új címről van szó, így a beszámolomban előfordulhatnak kisebb spoilerek, de továbbra is igyekszem uralkodni magamon, hogy aki nem ismerős ebben a posztapokaliptikus világban, annak azért ne lőjem le az összes point a sztori tekintetében. És akkor most, mint a falusi bíróságom, haladjunk szépen sorjában. A nyitányban láthatjuk, hogy főszereplőnk Deacon St. John barátnőjével és haverjával Boozerrel, aki egyébként piásként lett fordítva, de azt tuti, hogy én nem fogok rá itt így hivatkozni. Szóval Boozerrel próbál kijutni a nagyvárosból, ahol az utcákon emberek tömegei korzóznak fel s alá, és gyújtanak fel, vernek szét és agyon más embereket. A helyzet nem egyszerű, mert Deacon barátnőjét Sarah-t valaki hasonszúrta egy késsel, így ő nem húzza sokáig, ha nem kap valamilyen gyors segítséget. Szerencsére a közeli tetőn az egyik helikopterben még sikerül betuszkolni a lányt az ottani nírós kutatótiszt unszolása után. Sarah-t így magukkal viszik, Deacon viszont hátra marad, mert Boozer sincs éppen a toppon, útjaik így elválnak, de ígéretet tesznek egymásnak, hogy megkeresik egymást, ahogy módjukban áll majd. És innentől számítva, 2 év múlva vesszük fel a fonalat mi játékosok. Boozer és Deacon együtt motoroznak, mint a régi szép időkben, de Sarah nincs a társaságukban. Az pedig, hogy mi történt velük az elmúlt 2 évben, az fokozatosan derül majd ki számunkra is. A játék egy nyílt világú TPS akciójáték, ahol a feladat az lesz, hogy Deacont és Boozert életben tartsuk a nem túl barátságos környezetben, kiderítsük, hogy mi lett Sarah-val, és eközben még a környező települések kéréseinek is eleget tegyünk. És ezen feladatok egyike sem lesz egyszerű. Az egyik probléma, hogy bár alapvetően van fegyverünk, de a töltényeink száma nem egyezik meg a világban kószáló zombiszerű lények számával. A korcsok, ahogy a túlélők is hivatkoznak rájuk, gyakorlatilag végtelen számban, több hullámban érkeznek, így az elkerülés és a lapulás sok esetben inkább vezet majd eredményre, mint a nyílt konfrontáció. Egészen addig a pontig, amíg csak egy-két korcs lődörög az utakon, addig még nincsen nagy baj. Ha az ember többnyire nappal mozog, akkor a helyzet bőven a kezelhető szint fölött tud maradni, mert ilyenkor ezek a dögök is kevesebb számban képviseltetik magukat. Az esti órák viszont már sűrűbbek lesznek, mármint korcsok tekintetében, de az igazi gondot a hordák jelképezik. Érkezésük már messziről hallható lesz, csörgés, morgás, sikolyok és kaffogás kíséri útjukat, és bizony ennyi minden mellett ránk ott már nem is nagyon lesz szükség, ha halljuk, látjuk őket, akkor tisztelettudóan inkább kerüljünk egyet, egy jó nagyot. A játék első felében legalábbis mindenképpen. Az eddig elmondottak alapján, ha valaki most arra tippelne, hogy este így inkább érdemes a táborban aludni, majd a nappali órák alatt pedig lehet tollasozni és piknikezni Boozerrel, az viszont téved. Ugyanis, ha nincsenek korcsok, akkor majd jönnek a szektások, az anarchisták, a csavargók és az utonállók. Ezek megjelenésükben és hanghatásukban kevésbé félelmetesek ugyan, de legalább van fegyverük, így messziről is agyon tudnak minket lőni, vagy akár gyanútlanul rajtunk ütni motorozgatás közben. Szerencsére mi sem járunk üres kézzel majd, mert 3 fegyverünk is lehet egyszerre egy időben, hogy megőrizhessük az egészségi állapotunkat. Az elsődleges egy puska, a másodlagos az egy pisztolyszerű alkalmatosság, és egy darab speciális lőfegyver, mely a játék elején nagy eséllyel egy számszerű lesz. A fegyverek nagy részét a játék elején a halott ellenfelek szorító öleléséből tehetjük magunkévá, de később a táborokban is vásárolhatunk magunknak hozzánk illő darabokat. Itt meg is említeném a játékban használatos kredit rendszer ötletességét. A dolog úgy működik, hogy ha bedolgozunk egy tábornak, akkor a helyi főnök emeli a kreditünket a boltosoknál, amit mi ügyesen levásárolhatunk majd a későbbiekben. Vehetünk fegyvereket, lőszert, vagy akár telet angolhatjuk benzinnel a járgányunkat. Viszont, ha az egyik táborban mi vagyunk a sztárok, és már előre köszönnek az ott lakók, az nem jelenti azt, hogy egy másik telepre beesve is ugyanez lenne a helyzet. Táboronként külön van kezelve a kredit, így ha valahonnan szeretnénk valamit, akkor érdemes oda összpontosítani az energiáinkat. A megvásárolt és a random lootolt fegyverek között pedig a lényegi különbség, hogy az előbbi bármikor előkapható a saját fegyverszekrényünkből,
utóbbinál viszont, ha azt valahol leraktuk, akkor el is köszönhetünk tőle, mert többet már biztosan nem látjuk. A kreditet ezen felül költhetjük még a motorunk fejlesztésére is, sőt, ha van elérhető fejlesztés, akkor ne legyünk szégyenlősek, pimpeljük a járgányt, mintha nem lenne holnap, mert ha nem tesszük, akkor tényleg nem lesz. Ugyanis ha a helyzet élesre fordul, akkor nagyon nem lesz mindegy, hogy milyen gyorsasággal tudunk manőverezni a fák között, vagy hogy mekkora a benzintankunk kapacitása. Ezek a fejlesztések nem olcsóak, de meghálálják magukat igen hamar. Ha éppen nincsen kreditünk, a fejlődés akkor sem áll meg, ugyanis a megölt ellenfelek és az elvégzett küldetések után kapunk XP-t, ami idővel szintlépést eredményez és elosztható képességpontokat. Több cuccot cipelhetünk, erősebbeket üthetünk, effektívebben javíthatjuk a mocit, vagy akár gyógyulhatunk is, ha valakit fejbe lövünk. Hasznos dolgok ezek, érdemes átnézni, hogy mi az, ami a játékstílusunkhoz a leginkább passzol. És még ott vannak az elhagyatott Niro állomások is, ha sikerül helyreállítani az áramellátást, akkor bejuthatunk a lezárt konténerlaborba, ahol egy kísérleti fecskendő tartalmát magunkba injektálva három alaptulajdonságunk valamelyik értékén javíthatunk választásunk szerint. Ez lehet életerőnövelés, így a korcsok tovább rákatják a fülünket, vagy stamina tuning, amivel messzebbre futhatunk a rajongók elől, végül pedig az összpontosítás értékének növelése. Ez egy amolyan időlassítást jelent, ami jelentősen megnöveli a rövid időn belül leadott fejlövéseink számát. Szóval alapvetően érdemes lesz fejleszteni magunkat, ha a lehetőség adja, mert hosszú távon kategóriákkal effektívebbek lehetünk. Erre pedig egyébként szükség is lesz, mert ahogy mi is, úgy a korcsok is fejlődnek és mutálódnak idővel. Fokozatosan kerülnek elő újabb és újabb egyedek. A kezdetben olyan gyors, zombiszerű formákkal találkozhatunk majd, aztán jönnek a motorunkat is simán lefutó száguldók, vagy a rikoltók, akik ha meglátnak minket, akkor olyat visítanak, hogy még a motorról is leesünk. Nagyon tetszett, hogy néhány küldetés kivételével mi magunk tervezhetjük meg, hogy milyen napszakban és milyen úton közlekedünk a lokációk között. Illetve az is, hogy a játékban nem igazán lehet tudni, melyik a fő küldetésszál. És ez egyébként lehet, hogy sokaknak inkább furcsa lesz így elsőre. Egy időben ugyanis elég sok történetszál fog párhuzamosan egymás mellett haladni a saját tempójában. Persze a marker színéből tudhatjuk majd, hogy mit kell tennünk ahhoz, hogy tovább haladjunk a játékban, de ezek általában eltérő feladatokat jelentenek. Hol a fekete Niro helikoptert kell követni, hol az egyik tábor áramellátását kell majd helyrepofozni, máskor meg eltűnt emberek után kell nyomozni. A legtöbb küldetés egyébként láncba van felfűzve, így van, hogy többször is folytatnunk kell ugyanazt a sztori vonalat több lépésben. Például kimentünk valakit, akit elviszünk egy táborba. Később az illető megszökik, meg kell keresni. Aztán egy másik táborba át kell szállítani, és erre mondjuk fel van fűzve 4-5 darab küldetés. Biztos lesz olyan, akinek ez nem jön be, de nekem ez azért működött, mert így sokkal jobban el tudtam merülni a Days Gone világában. Egy szóval a játék ezzel a módszerrel szinte játszatja magát. Tetszett az is, hogy a legtöbb ember cselekedete nem mindig egyértelműen jó vagy rossz, vannak motivációk a háttérben, melyek egyébként lehet, hogy eltérnek attól, amit az ember elsőre lát és gondol. És ezzel együtt a játék hangulata egyébként nálam 10 pontos lett, így, hogy a szabadban, erdőben, mezőkön kell keresztül motorozni és hétköznapi dolgokkal foglalkozni, nálam teljesen hihetővé tette az élményt nagyjából. Ami gondom volt, az hamarosan el is fogom mesélni nektek, de az alapkoncepció szerintem teljesen rendben van. Igazából egy szaros kis senki vagyunk, aki lényegében minden melót elvállal, hogy egyről a kettőre jusson. Komolyan mondom, jó egyszer végre nem úgy kezdeni egy történetet, hogy mi vagyunk a sztárok, akikre a világ egyedüliként számít, és minden rajtunk áll vagy bukik. Persze lesznek nagyobb volumenű dolgok is itt, mint mondjuk pár korcsfészek felégetése, de mégis érezhető, hogy nem Deacon a megváltó. A grafika szerintem teljesen rendben van, az animációk minősége meg szinte kifogástalan. A játék elején én konkrétan azt hittem, hogy valami rockstaros játékkal van dolgom, annyira jó volt nézni a karakterek mozgásanimációit. Aztán 15 perc után az ember azért rájön, hogy ezt a szintet nem sikerül megugrani, így sem, de ettől függetlenül átlagon felül járunk ezen a téren. A hangok szintén a jobbak közül valóak, mind a környezeti, mind a karakterek szinkronhangjainak minősége én szerintem átlagon felüli. Most viszont joggal merülhet fel a kérdés azokban, akik nem játszottak a játékkal, hogy miért nincs és nem is lesz akkor második rész a Days Gone-ból.
A játék ugyanis nem ment akkorát, mint azt a kiadó várta anno. Ezt egyébként én sajnálom, mert ha az itt használt megoldásokat tovább gondolnák a fejlesztők, és hasonló odafigyeléssel nekiülnének a második résznek, akkor azért ott szerintem lenne tűzijáték. Már ha az itt található hibákat nem görgetik tovább maguk előtt, mert hogy voltak itt olyan dolgok, amiktől még most is forgok a székemben. Az open world játékok jellemzően több hibával rendelkeznek, mint a zárt világú társaik, viszont én nem az ebből fakadó hibákon borultam fel. Az igaz, hogy volt olyan eset, hogy nem tudtak megsebezni az ellenfelek, vagy hogy egy interakciónál háromszor kellett neki futnom a dolognak, mert a karakter nem volt hajlandó beállni a megfelelő pozícióba, de ezek fölött én még át is tudok lépni. Viszont volt néhány olyan dolog, amit egyáltalán nem tudtam megbocsájtani a Days Gone-nak. Ezek pedig a történet rendezése, a cutscene-ek vágása és az egymást követő események felépítése. De sorolom is. Körülbelül 5 óra játék után, a 40. szarvas levadászása és megnyugzása után az egyik táborfőnök felajánlotta, hogy megtanít vadászni. Szarvasra. Okay, hello. Vagy amikor elküldenek minket valami csipcsup hülyeség miatt egy helyre, ahol az elmondás szerint nyüzsögnek a korcsok, de mi mégis elmegyünk, majd 2 küldetéssel később arról folyik a csevely, hogy egy sokkal nagyobb volumenű dolog miatt már nem vagyunk hajlandóak ugyanoda menni, mert hát ott állítólag nyüzsögnek a korcsok. Mi az, hogy állítólag? Hát 2 nappal ezelőtt voltam a helyen egy másik küldetés kapcsán, és az összes fészket kiirtottam. Vagy amikor a küldetésről búzerral visszafelé mentünk a motoromhoz, és nem hazudok nektek, de a motor előtt 5 méterrel elkezd ordítani búzer, hogy nézd, Deacon, ott a motorod. Hogy mi van? Én meg nem győztem kapaszkodni, hogy ne essek ki a sztoriból. És ez a búzer dolog is. Én még sidekicket, ha lehet így hívni, ennyire nem utáltam, mint ezt a kopasz majmot. Ez a fazon egy életképtelen kretén, és a valóságban 3 másodperc alatt halna szörnyet az első sarkon, de ha mégsem, akkor a barátai lőnék agyon, hogy ne szenvedjen. Amikor megláttam a küldetésmarkert, hogy már megint a búzernek kell valami, én előre rettegtem, hogy na már megint mi van. Egy kenguruban a hátunkon hordozott újszülött csecsemőre bármikor eltrédeltem volna, mert még azt is könnyebben életben lehet tartani egy ilyen környezetben, mint azt a szerencsétlent. Teljesen kiakasztott. A pohár amúgy nálam ott telt be, amikor részegen elkóborolt valamerre, mi meg egy órán keresztül utána kosattunk és követtük a szerte szél hagyott piás üvegeit. Teljesen szürreális volt az egész. A jelenetek rendezésénél is volt hiba a Matrixban. Egyet talán le is mentettem. Volt egy bánya bejárat, ahol felül és alul volt egy gerenda keresztben. És a srácoknak ez nem felelt meg, valamiért az alsót feljebb kellett emelni. Csak azt nem tudom, hogy miért, mert hogy felette is simán befértek volna. Ezt a problémát annyival fel lehetett volna oldani, hogy oda tesznek még egy gerendát középre, az alsót meg mondjuk nem felemelni kellett volna, hanem betolni. És ennyi. És az ilyenekből is van egy zsáknyival. Sarah-t úgy nyugtatjuk meg, hogy közben a kezünkben lévő pisztolycsöve egyenesen ránéz, vagy hogy az egyik fazon a TNT-s láda felett 10 centivel hadonászik egy jelzőfénnyel. És akkor itt elméletileg nekem nem kéne hangosan röhögnöm, ugye? Ha lenne egy ilyen jelenet, azt mondom, jó, benézték, de hogy minden átvezetőre jusson körülbelül egy ilyen, hát az azért számomra már kicsit érthetetlen. És akkor még játékmechanikai gondok is vannak ezen felül. A játék ugye day-night cycle-t használ, tehát az idő a játékban folyamatosan telik. És mi is megpörgethetjük az óra állását, ha lefekszünk aludni. A fejlesztők úgy gondolták, ha nappal lefekszünk, akkor éjszaka felkelünk, és ha éjszaka fekszünk le, akkor meg majd nappal ébredünk. És ez így jó is lenne, ha az, aki ezt a funkciót csinálta, valaha is játszott volna már bármilyen olyan játékkal, ahol volt ilyen feature. Kérdem én, mi van akkor, ha még nappal van, de a tábort elhagyva már rám esteledne a célom felé tartva félúton? Mit tegyek ilyen esetben, hogy ez ne történjen meg? A válasz pedig az, amit ti is tippeltek. 2-szer kell lefeküdnöm egymás után aludni. Animáció megnéz, ahogy lemegy a nap, animáció ismét megnéz, ahogy fel kell a nap, és ez 1/2 perc. Minden egyes alkalommal, amikor reggel szeretnék nekivágni egy küldetésnek. Aki ezt így megcsinálta, azt én 2 napra leültetném a gép elé, és ezt lúpoltatnám neki megállás nélkül, hagy szokja.
és mivel én olyan ember vagyok, aki szeret tervezgetni előre a karakterfejlesztéssel kapcsolatban, az sem esett túlzottan jól, hogy a skillek leírása eléggé homályos. Ott van a kilőtt nyilvesztők visszaszerzése például. Nem az összeset szedjük össze, hanem valamennyit. Na de mennyit? 50%? 10%? Nem mindegy, mert úgy adom a pontot, ha azt látom, hogy megéri. Vagy amikor azt írják, hogy gyorsabban töltődik majd a stamina. Jó, de mennyivel? Ez lehet, hogy csak engem zavar, de jobban szeretem, ha az exakt értékek társulnak a leírásban egy-egy fejlesztés mellé, az meg külön poén, amikor állokolok egy új perket és kapok egy tooltip szöveget. 20 órányi játékidő után például megérkezik egy olyan, hogy jobb egérgombbal tudok célozni. Meg hogy tudok ám sprintelni is, ha megnyomom a shiftet. Wow, nice. Persze ezek ellenére azért azt szeretném megjegyezni, hogy a teljes Ubisoft divíziót kötelező osztálykirándulás keretein belül elcipelném az itteni fejlesztőcsapat székhelyére, hogy kapjanak egy kis oktatást, hogyan kell motor irányítást megfelelően implementálni. Mármint a Ubisoftosok. Az ugyanis közel tökéletes ebben a játékban, ami lehet, hogy talán azért fontos, mert a játékidő nagy részében a vasparipa nyergében fogunk csücsülni. Nyilván akkor meg már célszerű ezt jól megcsinálni. Ugye Ubisoft? Ugye Ghost Recon Breakpoint? Pedig aztán itt is terepen kell majd össze-vissza ugratni, de mégis annyira jó érzés kezelni a vasat ebben a játékban, hogy soha rosszabbat nem kívánok senkinek sehol. A hiba szekciót egyébként én hosszabbra terveztem, de legyen inkább ez a motoros pozitív élmény a zárszó, mert véleményem szerint a Days Gone egy nagyon jó játék. Minden marhaság ellenére nincs kitömve az open world-re jellemző bugokkal. A játékidő nem rövid, alsó hangon olyan 35 óra körül van, viszont mivel maga a teljes játék sztori vezérelt, így valósággal elröppen ez az időmennyiség. Én azt mondom, hogy AAA címtől bizony ritkán látok ilyet, így ezt mindenképpen pozitívan értékelem, és mire ti ezt a tesztet látni fogjátok, addigra biztosak lehettek benne, hogy jó néhány plusz tankoláson túl leszek már, mint amikor ez a videó készült. Szóval az esetenként béna megoldások ellenére is látszik, hogy a srácok mindent megtettek, hogy egy igényes és jó játékot tegyenek le az asztalra. És így a nap végén mindent egybevetve azt hiszem, hogy ez sikerült is. Részemről erősen ajánlott kategória, és akkor még a magyar nyelvű támogatást meg sem említettem. A következő alkalommal, ha minden igaz, a Biomutant lesz az étlapon, de Isten látja a lelkemet, rettegek attól a cucctól. Egy hang a vállamon folyamatosan azt súgja a fülembe, hogy nézd, nézd ezt a szart, nézd milyen marha gagyi, és imádkozzatok velem, hogy ez ne így legyen. Mindenkinek hosszú és eredményes játékot kívánok. Legyetek jók, sziasztok!